Film Dynamite. Magyarország legőszintébb mozi csatornája. Sziasztok! Sziasztok! Nyugaton a helyzet változatlan. Ezt megnéztem németül is, hogy van. Az is egész érdekes úgy. Nem akarom, mert bemondtam ezt, de elfelejtettem. Csak azt, hogy jó a cím. Ugye a híres Remark regény alapján készült, hát én már nem tudom hányadik film, én egyet láttam ugye régen, a klasszikus Nyugaton a helyzet változatlan. A regényt pedig nagyon kínosan régen olvastam, úgyhogy én rögtön avval kezdem, hogy itt volt egy vád nagyon sokak részéről. Egyébként bocs, hogy csak most jövünk ebben a filmmel, de némi késéssel néz. Illetve megnéztem én ezt akkor, amikor igen, kijött. De ezt nem is mondtad. De valamiért nem mondtam, nekem nem tudom, annyi dolgunk volt meg, aztán nekem volt egy rövid megbetegedésem, ami hevenyi módon még mindig egy picit tart. Minden esetre a lényeg az, hogy én megnéztem rögtön, akkor te is megnézted egy kicsivel, utána minden most tartunk itt, hogy kijött ez a film nálunk, most ez egy premier. Erre elment egy perc. Erre egy perc elment. Azt akartam mondani, hogy nagyon sokan kritikát kapott ez a film, hogy rögtön belecsapjunk a lecsóba, hogy a regényhez képest más. Bizonyos dolgokban emlékszem, igen, hogy más, de nem tudnám már megmondani teljes egészében, hogy mennyiben teljesen más. Engem ez így nem háborított föl. A Gyuri fanyalgott, mondhatom ezt, hogy fanyalogtál a film miatt. Ezt is mindjárt ki fog derülni, mert ennél mélyebben nem beszélgettünk róla, úgyhogy ez jó lesz. Én már megnéztem a háborús filmek nagy szeretője vagyok én is, egyébként azért te is. És azért is örültem, hogy elkészült a film, mert egyrészt mert, hogy német, másrészt meg, hogy az első világháborús abból kevesebb van, szemben, mindig kevesebb, ezt is mondtuk már, bár a csatornánkon megtaláltjátok 1917-ről szóló videót. Úgyhogy ja, de kezdte? Miért nem tetszett ez a film? Mert most én annyit beszéltem. Először is mondtad, hogy mindketten szeretjük a háborús filmeket. Nekem azért nem a kedvencem már így 1900 után. Ezt hogy kell érteni? Hát, hogy 1900-tól számítva a modern háborúk. Ja, nem szerinted a 20. századi nem, háborús nem, de a szarási, de ez azért is van, mert túl sok van. Sok második világháborús filmet láttunk. Uh-huh. Azt sem szeretem, hogy évente kijön egy nagy, általában kijön egy vagy két évente egy, ami második világháborúval foglalkozik. Uh-huh. És számomra egy kicsit gyengül ez az egész. Nem tudom, mi veszett ki pontosan a Dunkirkből, meg az 1917-ből viszonyítva mondjuk a régebbi filmekhez, amiket nagyon szerettem, ami mondjuk inkább vietnámos a szakasz, vagy az őrület határán, az meg az második világháború Japán, ugye? Uh-huh. De valami kiveszett nekem, és nem élem ugyanannyira, mint régebben ezeket a filmeket. Tehát, hogy az 1917 az számomra borzasztóan unalmas volt. A Dunkirk meg vizuálisan volt érdekes és jó. Nem tudom már, hogy ott miket emeltem ki, nyilván tök jó apróságok, hogy a Tom Hardy az egyik pilóta, aki ott nagyot harcol, de végig nem látod az arcát. Szóval ezek apróságok, amiknek lehet örülni, de nem rántanak be, mert annyira nem vonzanak a karakterek. És tudod, a régebbi filmeknél azért egy Charlie Sheen a szakaszban, lehet azért is, mert magyarul láttam, tök jó magyar hangokkal, az sokat jelentett az érzelmeket, az Elias, akit a Willem Dafoe játszott. Hát én ott megőrülsz, amikor ő meghal. Tehát, hogy, és ahogy meghal. Hogy ott van egy ilyen archetipus gonosz, meg egy jó, és a gonosz okozza a jó halálát, és ahogy a Charlie Sheen meg is fogalmazza, hogy ő ennek a két apának, egymással viaskodó apának a gyereke. Tehát, hogy ott mi több van. És nem csak az, hogy megint egy 25 ezredik háborús helyszín, ami igazából most már annyira kiüresedett téma, hogy most már tényleg csak azt mutatja meg, hogy a háború rossz pont. És ez az élményem erről a filmről, hogy ez tényleg csak azt mutatja meg, hogy vannak az ártatlan bakák, olyan kurva ártatlanok, hogy az már sok is, tehát olyan ártatlanok, hogy megszállnak egy országot, és akkor ott a francia lányoknak azért azt hiszik, hogy udvarolgathatnak. Tehát, hogy nyalják le a hajukat, mint hogyha nem is ölnék a fiaikat, testvéreiket, apjaikat, tudod, a fronton. És ennyire. És ez megy végig. Az egész film erről szól, hogy a teljesen naiv, ártatlan katonafiúk mindenre rácsodálkoznak. Úgy is, hogy te tudod, hogy amúgy már több éve ott kell, hogy legyenek a háborúba. Mert azt hiszem, hogy 15-ben van az a toborzásuk. Azt hiszem, hogy 15-ben vonulnak be, és aztán végül is a háború végét is látjuk. A háború végét mutatjuk. Jó, tehát ott eltelik 3 év, és még 3 év után is olyan naívak a katonák, hogy bárkit megölnek, akkor megöl. Úristen, megöltelek. Most mi lesz? Bazd már meg! Tehát, hogy hol van a kiüresedés? Szóval
Nekem ez így sok. Ez egy ilyen mézes, mázas, nem is tudom minek mondjam, az egyik legrosszabb háborús film, amit régóta láttam, és még egy dolog, tudom, hogy nem szereted azt, hogy túl sok mindent mondok, mert akkor igen, de még egy dolgot mondok. Megpróbálok. A legtöbb háborús filmnél soknál van az, hogy nagyon-nagyon sok katonát látunk. Egy egész szakaszt, van 20 különféle arc. A legtöbb filmben ezek híres arcok. De mindegyik más, és annyira sok idő nincs ezekbe a filmekbe arra, hogy te nagyon rákapcsolódj bármelyikre is, de mégis a régebbi filmeknél valahogy elérték azt, hogy több külön katona iránt éreztem valamit. Tehát átéltem azt, hogy az egyiknek írt a szerelme, aki elhagyta, miközben ott van a fronton. Egy csomó mindent átéltem velük kapcsolatban, mindegyikkel valami más. Itt bazd meg semmit. Tehát itt van ez a négy fiú, nem tudok róluk semmit, mert egyből bedobják őket, azonnal szétválnak, és akkor időnként meghal az egyik. És akkor át kéne élnem azt, hogy most ő a főszereplőnek olyan sokat jelentett, de nekem semmit nem jelentett. Sőt, a főszereplő se. Egyetlen egy ember volt, aki valamit kiváltott belőlem, az a bajszos csávó, az az idősebb. Senki más bazd meg. Hát ilyen. Igen, jó sok minden hangzott el. Ebben a monológban, nézd, a véleményed létjogosult. Köszönöm. Hogy mondjam? Másképp közelítem meg akkor inkább a témát. Tehát, hogy egyrészt az első világháborúról szerintem kell beszélni, mert az első világháború egy olyan háború, aminek nagyon nehéz megmagyarázni az egész háborút nehéz megmagyarázni. Különben egyébként a Peter Jackson csinálta a legjobbat ebbe a témába, amikor megcsinálta akik nem öregszenek meg, az a cím annak a dokumentumfilmnek, amikor kiszínesített, ugye. Igen. Tehát, akik nem öregszenek meg, az fantasztikus, ott ugye túlélők közül még az nagyon kevés, aki túlélő, most már alig van, nem is tudom, létezik-e még valaki, aki az első világháborúban volt, hogy tulajdonképpen ott még beszélnek ezek a régi öregek, és hogy elmondják, hogy mennyire durva volt, ugye, hogy ide ilyen nagy lelkesen jöttek tényleg. Ez is tök fura, hogy miért van az a nagy érzés költőkbe is, írókba is, nagyon okos emberekbe, hogy ez a háború, ez majd megtisztulást hoz, meg hogy ez ilyen tök jó lesz, meg hogy ebbe így megtisztul majd a világ, meg hogy ez kell. És akkor ott jön, hogy ugye karácsonyra hazajövünk, és hogy milyen szinten nem sikerült karácsonyra hazajönni, hogy miért van egyáltalán a boldog békeidők után az, hogy ez is egy vizsgálandó dolog. Aztán maga azt hiszem, és azt, hogy agyonlőnek ugye egy trónörököst, még akkor is, hogyha egy nagyon nagy klasszikus család trónörököse, egy közép-európai birodalomnak a trónörökösét, oké, miért kell, hogy ezért egész Európa egymásnak orrjon, tudjuk, ismerjük a szövetségi rendszereket. Hitvesét is lőtték aztán. Ismerjük, igen, de hát jó, de most ismerjük a szövetségi rendszereket, tudjuk, hogy Bismarck, hogy következnek a dolgok, második Vilmos, stb. Oké, de hogy kártyavárként összedől, nagyon nehéz. Egyébként érdekes volna párba lehet állítani ebben az orosz-ukrán háborúval egy kicsit, hogy kázusbeli. Kifejezetten nehéz dolog, azt meg. Az a gyutacs. Hát jó, de hogy... Ha ez nincs, ma elindította volna más. Nyilván, de hogy tehát nagyon nehéz, sokkal egyszerűbb egy második világháborút megindokolni, ahol egyértelmű, hogy mi miért történik már a kiindulásától fogva. Na mindegy. Szóval egyébként szerintem ebben jó foglalkozni. Ennek a filmnek feltétlenül erénye az, hogy jó ez a kettős láttatás, hogy ott a béke tárgyalás, vagy a fegyverletételi tárgyalással párba állítja ezt, hogy versenyt futunk az idővel, hogy beszél arról a film, amiről kell beszélni, hogy mennyire undorító ez, hogy ha csak egy nappal hamarabb megvan a fegyverletétel, akkor mit tudom én, 100 000 ember megúszza. Számomra ez is, én ezt nem... Döbbenetes, hogy ez mennyire mondható. Bocsánat, te erről tanultál, hogy ilyen mondatok elhangoztak, amit itt a németek felvetnek? Hogy itt a németek könyörögnek, hogy jaj, hát gondoljon az embereknek, ha most véget vetünk, akkor hányat mentünk meg? Én ezt, ez annyira naívább el. Hát most nézd el. Ez elhangzott? Tudsz bármilyen? Hát ugye a kompiányi erdőben ez a bizonyos fegyverletétel, ami megtörténik majd, hogy ezt természetes, hogy több résztvevő képviselte azt, hogy igen, hogy legyen vége, mert megmenekül egy csomó ember, hogyha egy héttel, egy hónap. De ez a rettentő egyoldalú volt, tehát én arra vagyok kíváncsi, hát hogy itt a németek azok szinte a béke, oh my god, peace, mentsük meg az emberi életeket. Nem mindenki. Na jó, de abban a párbeszédben, abban tök egyoldalú. Nem tudom, meg nem ismerem a teljes tárgyalási szövegkönyvét. Nekem az volt egy kicsit
propagandisztikus. Nem tudom, mondom, nem ismerem a teljes szövegkönyvét, forrását, ugye a fegyverletételi tárgyalásnak. Az biztos, hogy többen akarták, hogy legyen vége. Az biztos, hogy a franciák egy mindenféle feltétel nélküli fegyverletételt akartak. Tehát, hogy nyilván valami hasonló történt. Egy másik keresztkérdés, de úgyse most akkor meg így válaszoltad, de azért fel kell tegyem. Nem, én nem úgy emlékszem, bár tényleg az én tudásom az teljesen belepte a poretéren, de én tényleg úgy emlékszem, vagy nem úgy emlékszem, hogy itt a konkrétan a fegyverletételi tárgyalásoknál már elkezdték megszabni a későbbi feltételeket. Tehát az antant az később áll elő a területi, meg egyéb követelésekkel. Hát ez az béke. Két különböző dolog. Van a fegyverletétel, meg van a béketárgyalás. Ez két különteljes. A fegyverletétel az ugye beszünteti a harcokat, megalapít mondjuk egy demilitarizált övezetet, stb. És akkor utána hosszú folyamat, tehát utána ugye 1919-ig kell voltak éppen várnunk arra, hogy egyáltalán itt békéről beszélünk, sőt Magyarország tekintetében még tovább, mert ott nincs tárgyalóképes fél, ezért ott 1920-ban jön el a Trianon, tehát már akkor már ugye régen vége van a háborúnak, tehát az egy másik történet. Itt ugye itt a fegyverletétel kapcsán egy érdekes gondot mondom ez, amit én meg, amit kiemeltem, hogy itt egyfajta versenyfutás van az idővel. Jó, ez a film, ez borzasztó nyomasztó. Egyébként ennek nagy eszköze a zene. Elképesztő nyomasztó ez a film. Tehát, hogy az a súlyos zene, ami jön az elejétől kezdve, az belegyalogol az ember lelkébe, és szoktunk gore szintű erőszakról beszélni, elképesztő erőszakos ez a film, de egy kendőzetlenül meg akarja mutatni, hogy igen, hogy a háború ilyen. Szerintem is van sok ennél jobb háborús film. Én nem tudok úgy haragudni erre, vagy nem tudok annyira kiüresetten állni ezzel szemben, mint te, de teljesen tudom fogadni, hogy te így állsz vele szembe. Én nem mondtam, hogy ez a film klasszikus lett, de hogyha most ennek a filmnek a metaszkórja 76, akkor azt tudom bátran mondani, hogy nekem is van ez egy 70-75-ös háborús film. Semmivel nem rosszabb ez, mint egy 70-es háborús film. Mármint úgy értem, egy 70-es pontozású háborús film. De tény, és ennek örülök, hogy ezt mondtad, mert ez nekem így nem jutott volna eszembe, és örülök, hogy ezt elmondtad, mert ez nekem is segít értelmezni ezt, hogy valóban nehezebb itt kapcsolódni egy-egy emberhez talán, ami más filmeknek meg kifejten erénye. Jó. A másik dolog, amit még mondani akartam ezzel kapcsolatban, visszatérve tényleg a kis katonákra, hogy szóval, hogy már a lelkesedésüket is nehéz nekem egy kicsit megemészteni, mert hogyha őket 15-be toborozzák be, akkor már megy egy éve a háború, már iszonyat sokan meghaltak, és már az is fura volt nekem, tudod, ez az ilyen átható lelkesedés a háború iránt, bár a szenvedélyek viharában is mindenki lelkes, tehát valahogy a háború, amikor kitör valahol, akkor mindenki kurva lelkes, és mindenki menni akar, és elhozni a császár sisakját, ugye? Ja, hogy ott megvan. Azt mondja, a Samuel a szenvedélyek viharában, hogy elhozza. Apjának, igen. Igen. Furcsa a gór ebbe a filmbe, bár az első világháború viszonyat véres, és az első világháború, de javíts ki a tévedek, az első világháborúba kezdik el nagyban alkalmazni a gázokat, ugye? Ott kezdik el a harci gázt alkalmazni. Már előbb valahol van, de ott kezdik el ipari szinten. Ipernél van az első, vagy Ipernél van az első gáztámadás, amit használják először. Igen, és tehát, hogy az is megjelenik, nyilván a harckocsik elkezdenek megjelenni, lángszórót látunk. Kicsit identitászavaros nekem ez a film, olyan értelemben, hogy én amiért úgy érdeklődéssel kezdtem el nézni, az volt, hogy német. Na, akkor a németek, azok egyébként tudnak háborús filmet csinálni, mondom, akkor megnézzük ezt. És közben az volt az érzésem, hogy ez egy ilyen félig ilyen amerikai, félig német hibrid film, ugyanis tocsog a hatásvadász jelenetektől. Tök sok fölösleges hatásvadász jelenet van, tehát például miért jelenik meg egymás mellett a harcmezőn 5-6 lángszórós egymástól egy méter távra? Tudod, az ilyen jelenetek, ez tök abszurd jelenet. Rohadt jól néz ki, iszonyat félelmetes, ahogy ott sütögetik az embereket. Tehát egybe beleülsz, akkor fölrobban mindenki a picsába. Tehát, hogy nem logikus jelenetek vannak benne, tudod? Egyébként nagyon sok ilyen, most nem akarom elkezdeni sorolni, de rengeteg ilyen jelenet van, amit így nem nagyon tudtam mire vélni. Mérget nem mernék venni arra, hogy nem volt ennek ellenére ilyen eset, amikor így ilyen, tehát így hajtandó az ellenfelet közel volt. Tank, mikor vetnek be először harckocsit? Az első világháborúban szintén. Előtte nem vetnek be sehol? Nem.
Az első világháborúban van. Jó, de itt, amikor a tankos ez jelenet van, egyébként ennek a filmnek a legjobb jelenet, amikor megjönnek a tankok, az kurva. Félelmetes. Az konkrétan félelmetes. Da Vinci rajzol különben tank modell, de nyilván ez egy... Jó. De azt hiszem, hogy a tank is már azért a háború vége fele futnak bele ők. Hát akkor van nagyobb számot. És ott is az zavart, hogy én ilyenkor nem tudom elengedni azt, hogy én ilyenkor elkezdek azon agyalni, hogy jó, de eltelt pár év. Tehát a gáznál is úgy volt, hogy először az egyik fél beveti, és aztán egy év telik el, és már a másik fél is gázzal. Hát hamarabb is. Igen, hamarabb is, és az országok azonnal felveszik a ritmust, és elkezdik alkalmazni. Tehát, hogy a harckocsit úgy jelenik meg, mintha a történelem folyamán először jelenne meg. És azt a sokkot adja a katonáknak, de közben itt azért már vannak fegyvereik. Itt már van ez a németeknek, ami kilövi a gránátot, van tüzérségük. Érted? Tehát, hogy ezt mondom, hogy hatásvadász dolgokat nagyon jól használja a film, nagyon jól használja, nagyon látványos jelent, csak az ember utána gondol, akkor fura. Nem, az első világháborúban nem annyira. Tehát ez az utolsó klasszikus háború, és az első modern háború. És egyébként itt a tank feltűnése, most oké, hogy pont itt a háború végi csatában, lehet, hogy már egy korábbi csatában valahol a háborúban valaki itt látott már tankot, de hogy egyébként ennek a feltűnése egy borzasztó sok. Egyébként a... Tehát amikor és ahogy feltűn... lövik szerencsétlenek is pattogó. Ez nagyon, ez egy pokolgép. A pokolgép más értelmezésben. Persze, értem. Hogy tehát, hogy jön egy fém, persze. Egy vas kerekű valami, és így nem tudsz vele mit csinálni. Ez egy borzasztó dolog. Még akkor is, hogyha könnyedén elakadt, nem volt gyors, de hogy itt van egy jelenség. Egyébként érdekes is volt egy dokumentumfilm, ami sorba állította a tankokat így presztízs szerint, ez egy tök jó kis doksi volt, és a legvégén, az első helyen, a legnagyobb presztízs volt az első, ez a Mark, mit tudom én, 4-es, valahányas angol tank, aminek a neve is ugye onnan jön, hogy úgy néz ki, mint egy tank, mint egy kan, vagy egy ilyen benzin tank. Szóval, hogy a lényeg, hogy az volt az első helyen, mert hogy annyira nagy szám az ő megjelenése, hogy tulajdonképpen az összes többi utána következő mai hipermodern, mit tudom én, Abrams tank, hogy persze az sem mai, már tök mindegy, egy annál is modernebb tank, hogy nem akkora presztízsű, mint a legelső tank, mert hogy az, hogy ő ott megjelenik és jön, és mindenki nézi, hogy most mi a szar lesz, hogy ez megdöbbentő ez az egész. Ez az a legnagyobb technológiai ugrás. Hát biztos, hogy a gépesített haderő. Nem egyedül ő, hanem a repülővel együtt. Tehát az, hogy van a repülő, meg a gépesített haderő, nem véletlen nevezik itt az egyik csatát már a gépek csatájának, nem tudom, az Amienit, vagy a Szommi csatát, a gépek csatájának, hogy igen, hát hogy ez vadonatúj ilyen szempontból, és ez teljesen átrajzolja majd az egész evolúcióját a háborúnak, meg így a szisztémáját mindennek. Na mindegy, egyébként ezekből a szempontból is talán ez így érdekes tud lenni. A másik meg az, hogy ez a lucskos, koszos, ez az egész, ugye az, hogy benne vagy a lövészárokban, én magam többször is viszek egyébként tanulócsoportot Olaszországba, Doberdóhoz, rokonok miatt könnyedén tudok vinni oda tanulócsoportokat, és nagyon jó kis ilyen bejárásokat csinálunk ugye a meglévő front szakaszokba, lövészárkokba, és hogy a lövészároknak ez a milliója, élete, hogy egyébként tényleg ez több regény, több filmet érdemel, meg hogy az emberekkel itt mi történik lélektanilag, ez borzalmas az egész. És tudod, az, amit mondom ott a Peter Jackson féle filmnek a végén mondanak, hogy hazamennek, aki túléli, és ott az emberek, hogy így nem is igazán beszélnek erről. Más háború volt ez nagyon, mert olyan szeparálva volt nagy részt az otthon élőktől. Tehát oké, hogy az otthon élőknek átalakult az élete valamelyes bizonyos országban hadigazdasággá, és hogy fegyvereket gyártottak, stb., de hogy nem volt ott az utcákon, mint a II. Világháború terrorbombázásai, utcai harcai Sztálingrádban, stb. Tehát, hogy nagyon más, hogy idegenként néznek a visszajövő katonára. És egyébként ebben a filmben is, és csak ebben zárom, aztán visszaadom a szót neked, nagyon tudom sajnálni ezeket a szerencsétlen fiúkat, akik ugye gyakorlatilag ilyen gimi utáni fiúk is, vagy éppen a gimi végén lévő fiúk, hogy ide jönnek, és hogy valami felelkesült állapotban, és hogy a végtelen szarba, csúszva, sárba, tetvek, és patkányok, és a halál között, és hogy azt gondolom, hogy erről kell beszélni, mert hogy nem szabad, hogy ezek megismétlődjenek. De újra megtörténik, szinten. Mindig megtörténik. Igen, és mindig idős emberek indítják el, azt is tudjuk azért hozzá. Hát, jó, ez. Tehát mindig igen. Olyan emberek robbantják ki,
ilyen olyan dolgokra hivatkozva, akik nem viszont nem fognak elmenni már harcolni. Hát jó, ezt nem lehet elmondani Napóleonról, vagy nem lehet elmondani. Jó, nem mindig lehet ezt elmondani, értem a gondolatodat. Jó. Van ennek alapja, igen. Politikusok, akik aztán nincsenek ott a harcmezőn. Igen, valamit, mondjak én is valami jót tényleg, ez amit mondott az Ábel, hogy ez a sár, az eső, a mocsok, amiben túrnak, amiben dagonyáznak, az a legjobb az egész filmben szerintem, meg a hang, ezek a hangeffektek, ezek a zenei bekúszások, azok igen, fantasztikusak. Igen. A másik, amit akartam mondani, hogy még a filmnek a legvégén egy kicsit szétcsúszik nekem, és ott a több szál is van, és ott ilyen az egyik, aki megöli a bajszos csávót, tudod, az erdőben, igen, az igen, a kisgyerek, az számomra olyan elhihetetlen volt, uh-huh, hogy tudod, az ilyen tipikus filmes dolog, uh-huh, hogy így oldják meg, de az nem történhetett volna meg, hogy teljesen észrevétlenül 3 méterre rá oda megy mögé, uh-huh, egy kisfiú és lelövi. Meg itt túl sok olyan, ez egy ilyen, tényleg ez egy gorefest. Tehát, hogy itt nem nagyon látsz sérültet. Hol vannak a sérültek? Tehát, hogy egy háborúban azért, oké, okay, sokan halott, de még több a sérült, a sebesült. Yeah. Yeah. Hol vannak? Itt mindenki meghal a picsába. Itt az egyik csávó villával. Az már értem. De ezek már ilyen, tehát, hogy ez hirtelen mindent meg akart mutatni, persze, ami a háborúból, és akkor az egyik villával szúrja le magát, másikat hátba lövi egy kisgyerek. Persze, sok. Szóval ebbe dagonyázott is egyébként, ami viszont szöget ütött a fejembe, hogy ennyit hallottam csak a rendezőről, nem tudok róla nagyon semmit, de hogy azt nyilatkozta, hogy ő úgy gondolja, hogy a háborúban nincsenek hősök. És ő ezt akarta megmutatni. És ez engem úgy felbassz egyébként. Tehát, hogy az, amikor egy olyan ember, aki életében nem, még katona se volt, és akkor ő itt elkezd nekünk papolni arról, hogy a háborúban nincsenek hősök, szerintem vannak hősök, rohadt tiszteletlen, hogy ennek a filmnek a rendezőjének ez kb. A nem is tudom, a hitvallása. Azért egy Desmond Dawes-szal úgy odaállnék el, és azt mondanám, hogy mondd ezt meg neki például, meg azoknak, akiket ő megmentett. Értem, hogy mondjuk utalhat itt arra, hogy mindenki csak életbe akar maradni, meg mindenki emberi lényeket öl, és hogy akkor ebben mi a hősérzés, de azért ez nem ennyire szimpla. És ő nagyon azt akarta csak bemutatni, hogy itt mindenki az egy paraszthajszálon függ, és igazából csak így kínjukba ölik egymást, és mindenki össze van zavarodva, és ennyi. És kicsit ez is lett ez a film, ilyen lélektelen zavarodott. Uh-huh. Senki nem tudja, hogy miért van ott már a végén, és csak várják a végét. Hát igen, ami logikus is. Meg hogy állatok lesznek, igen. Szerintem ez egy szerencsétlen kijelentés, amit mindenképp kerülnék, hiszen valóban vannak hősök a háborúban, sőt, rengeteg névtelen hős van a háborúban. Szerintem talán arra gondolt ő, amit végül is meg is fogalmaztál, hogy itt mindenki lemegy állatba, és hogy valójában, ugye ott mondja, amikor ott hősködik a Trójába a Páris herceg a testvérének, hogy ja, milyen... Hogy then I'll die fighting. Igen, és akkor mondja az Erikban, hogy nem tud semmit. Igen, a háború hősiességről, nincs abban semmi hősies, nincs abban. Szerintem valami ilyesmire gondolhatott a költő. Jó, mondom, összegezvén a dolgokat, én erre a filmre egyáltalán nem tudtam annyira haragudni, mint amennyire sokan. Azt hiszem nálad egyáltalán a harag szó a jó, hanem inkább talán valamennyire a fásultság. Azt teljesen el tudom fogadni, meg jobban is tudom érteni. Közben mondom, inkább azt mondanám, annak ajánlom, aki valamilyen módon az első világháborút kutatja, érdekli. Neki szerintem ez a film lehet nem annyira kötelező darab, mint a régi, és egyébként mai szemmel már nehezen fogyasztható Dicsőség ösvényei, ösvénye vagy ösvényei, nem is tudom, a Pass of Glory, az öreg Kirk Douglas-szel, ugye, amit ma már nagyon nehéz nézni, egyébként az osztályomba bevittem, és ők megnézték, és beszélgettünk utána, és nem szitták, pedig az egy nagyon régi film, és sok szempontból kegyetlenül a szinkron borzalom a szinkron, stb. Mindegy. Nem ez a klasszikus első világháborús film, de én mégsem bánom azért talán, hogy elkészült. Meg legalább volt valami a Netflixen, amit úgy azt mondtam, hogy jó, hát nézzük meg. De ennek meg nem lett volna szabad a Netflixen menni. Hát igen, mozis. Bocsánat, ennek persze, szigorúan csak moziban. Ezek azok a filmek, amiket nem lehet tévén nézni, hát meg hanem telefonon. Egyre többen néznek Jesus telefonon. Blasphemy. De tényleg blasphemy. Sacrilege, azt mondom. De kibővítve ezt, tehát hogy én meg azért vagyok ezzel a kapcsolatban fásult, mert a klasszikus történetvezetés és érzelmi kötés nem hozza létre a film köztem és a protagonista között. Mm. Tehát, és ez szerintem egy hiba, mindenki, és viszont más dolgokban, klisés fasságokban meg másolja Amerikát. Értem. Tehát, hogyha nagyon más európai filmet akarunk, akkor legyen tényleg más, de akkor ne legyen tele hatásvadász jelenetekkel. Mm.
Nekem egyébként még a legvége is hatásvadász. Uh-huh. Ez az, hogy az a parancsnok elküldi őket, hogy még az utolsó 10 percben menjetek és halljatok meg. Ami tényleg van, sajnos. Tehát, jó, hogy... ezt is tudni kéne, hogy... Nem, hát gondoljunk nézni. Csak a Donkanyarba, a magyarokra, amikor megkapják ugye a Jányi Gusztávtól ezt a híres napi parancsot, hogy mondhatta volna azt, hogy srácok, tehát hogy ott van a világ legnagyobb hadserege, egy több milliós hadsereg, húzzunk innen a brébe. De te is ezt kellett volna csinálni. Azt kellett volna csinálnia, amit tehát, hogy... az elit alakulatba... Igen, pontosan is, hogy olyan is hogy biztos, hogy volt. Ott. Nem fog tudni meg. A Winters. Winters, úristen, az olyan jó, hogy megmenti az embereket. Persze. Felülről, hogy az ezredes mondja, hogy menjetek oda megint, persze. És ő megmenti, és mondja, hogy ne menjetek. Igen. Azért mondom, hogy nem kell. Tehát, hogy lehet ilyet csinálni. Erre is, arra is volt példa. Biztos, hogy erre is. Mondom, a filmnek, ennek a filmnek, meg a mindenkori ilyen filmeknek egy érdeme az, hogyha bemutatják azt, hogy nem értelmes ez a dolog, és hogy a háború, a szervező erő úgy tűnik az emberi társadalmakban, amit kimondani is rossz, de tényleg így van, és hogy ezt nem fog sikerülni, de hogy ennek ezen úrrá kéne lenni, és ezt meg kell állítani, ennek véget kell vetni, mert arról az embertelenségről szól, amit egyébként ártatlan lelkű 18 éves fiatal fiúk, később vagy akár néha ugye hölgyek, életébe bevisz. És hogy ezt nem szabad, és közben rombol, pusztít, és amit az első világháború, a második világháború csinált, az egy olyan szégyenfolt, meg egy olyan, nem is tudom mi lenne, egy földi pokol, aminek nem szólt volna megtörténnie. Úgyhogy mondom, én egy kicsit ezzel szemben is nézem ezt, de nagyon örülök, hogy elmondta a véleményedet, mert az enyémen is finomított, és hogy... Ugye erről jó lenne beszélni, mármint az első világháborúról, arról, hogy miért ugrik be ennyi ország, hogy hogyan a bánatba jön ez egyáltalán létre, hogy hogyan eszkalálódik, ja. Hogy hogyan lesz az, hogy hirtelen ennyire sok ember meghal. Onnantól kezdve ez már inkább mészárlás, mint ahogyan nevezik is például a verdöni vérszivattyút. Igen. Hogy ez egy tökéletes elnevezése valami horrorisztikusnak, ami ott történik, az nem harc. Nem, hát így van, első teljesen értelmetlen, ugye, hát ha csak arra gondolunk bele, hogy itt milyen frontmozgások vannak egy ponton túl, tehát hogy mennyire röhelyes ez, hogy kotlokott egy ilyen x kilométer hosszú, de valójában tök keskeny terület fölött évekig. Hát... És aztán jön a gáz. Amikor jön a gáz, igen, utána olvastam egy picit a gáztámadásoknak, az milyen félelmetes már. Akkor van egy színe, aztán hogy sárga, vagy kék, vagy nem is tudom, és akkor így az elején elcseszték, mert nem számoltak a széllel. Hát sokszor elcseszték. És bevetették, és visszafújta. És aztán már előre figyelniük kellett, hogy milyen lesz a széljárás, és úgy vetették. Nem csak előre, akkor később is többször elcseszték. Hát olyan mustárgáz nevet is onnan kapja, hogy ilyen sárgás színezetű, pont az, de többféle gáz is volt. De például Olaszországban, pont azon a szakaszon, ahol voltam, ott például megtagadta, képzeld el, az egyik tisztennek a bevetését, mert embertelennek gondolta, nem akarta bevetni az ellenféle szembe, aztán persze bevetették. De hogy nyilván igen. Hát ez megint csak az, hogy miként hat az emberi elmére ez. Egyszer elolvastam a Johnson nevű angol történésznek a kiváló könyvében a modern korban, hogy mennyi szabadalmat hozott az első, meg különösen a második világháború, mennyi találmányt. Ja. Egyébként tök jó találmányokat. De mennyit használtak gyilkolászásra? Hát persze, de hogy közben olyan találmányok, amik marha jók, tehát hogy hasznos, nagyon jó az emberiséget, amit szolgáló találmányok, amik itt aztán be vannak állítva, ennek a szolgálatában nyilván ez borzasztó. Tehát, hogy ez is egy borzasztó dolog, hogy ilyen a pusztítás így hat. Jaj, nem is mondtam ezt a géppuskát. A géppuska alkalmazása is valahol itt indul, nem először? Hát, hát ugye a gép. Az is kegyetlen durva. Már a 19, ezt a Gatling. Jó, Gatling volt Amerikában korábban. Is, igen. Hát nem csak ott, mindegy, azt már korábban használjuk, igen, a 19. században az már van, de itt ugyanazon az alapon működik hát tulajdonképpen ma ez a minigun is ugyanazon az alapon működik. Az önmagában véve mennyire... Persze, az hogy megfordi, az eldönthet egy csatát. Hát ha kifutunk idióta módon 100-an elő, és persze. Ott van egy géppuska fészek, akkor csá. De hát ez is, hogy mennyi ideig kellett csinálni. Tehát pont itt hogy egyébként a Dicsőség ösvénye is erről szólott, ott is a Kurt Douglas karaktere, Franciaországban járunk, hogy nem akarja azt, hogy ez a sok ember értelmetlen, aztán még felelősségre is vonják őket ezért, mert hogy van egy tiszta legtetején,
aki adja, tehát hogy tényleg, hogy így dobják be valami feneketlen, vagy ilyen, egy ilyen láthatatlan végű torokba, szájba ezeket a hullákat, és hogy nem fogynak el. Úgyhogy ezért mondom, hogy erről kell beszélni, mert azért ma egy olyan időszakot élünk, amikor már nem is gomnyomásra, már nem is érintésre jönnek a dolgok, hanem is instant megkapunk mindent, és alapvetően azért van egy generációnk több is, ami azért kicsikét eltunyult. Tehát, hogy itt elmegy a széles szávú internet, és hogy meg vagyunk zavarodva, hogy most mi lesz, mert hogy két óráig nincs net. Hogy azért vissza kell vinni az embereket ide. Szerintem azon érdemes elgondolkodni, akár e percben is, hogyha mondjuk ma Magyarország háborúba keveredne, akkor menni kéne. Nem? Igen, bár nagyon nehéz ugye a struktúra miatt ezt már elképzelni, mert ugye mi a NATO védernyője alatt vagyunk, és elméletileg nem kell menni, mert ugye a NATO felel azért, hogy mi. De hogy most Ukrajnában meg láttunk egy olyan esetet, amikor igen, ott lazán elkezdik besorozni az ukránokat, és ott, hát ugye nincs NATO. Oroszországban is sorozzák, Oroszországban is menekültek, igen. Egy csomóan próbáltak elmenekülni. Csak mert minket mondta, ezért hirtelen eszembe jutott, hogy mi a... Ezt most mondtam, mert hogy így ezzel nem gondolunk soha. Hát nem? igen. Hogy az embernek a hazája az nem ezt jelenti, meg nem biztos, hogy azon az első reflexünk, hogy bárki megtámadja Magyarországot, akkor jó, akkor adjatok egy puskát. Nem biztos, hogy a legtöbb embernek ez lenne ma már az első reflex. Úgy, mint ezeknek a 18 éves fiúknak, akik egyébként fanatizálnak is. Hát tény. Itt. A családod iránt a becsületedet úgy mutatod, fejezed ki, hogy azonnal mész harcba, de ma már az emberek nem így állnak hozzá az országukhoz. Alapvetően ebben igazából másképp is voltak nevelve. Egyébként a Bismarck azt mondta, még a 19. században ugye, hogy a Königgrätzi csatát, meg egyáltalán Németországot, a német egységet az iskolapadokban értük el. Ja. Tehát nem a fronton kint, meg nem a csatában. De ez egy olyas, de ez viszont egy olyasság. Fronton. Nem, nem úgy kell fölfognod. Nem, hát hát én a 18 éves fiúk miatt mondom. Ja, hogy amiatt. Hát nem. Milyen olyasság már? A Bismarck is úgy értette, hogy az az iskola rendszer, amiben ők képződtek, az egy alapvetően fegyelemre nevelt szófogadása. Nincs abban baj. Aztán, hogy mire használsz egy egyébként rátermet, edzett, jól felsportolt, és szellemileg is jól képzett réteget, hát az már aztán megint visszavezet minket, ja. Oda, amit mondtál, hogy van egy döntéshozói réteg, aki aztán bedobja őket, mondom, ezekbe a feneketlen teknőkbe, és hogy áldozza föl az ember milliókat. Na de szóval visszatérve erre, hogy kitör egy háború Magyarországon, vegyük ki most csak a vita kedvére NATO-t az egyenletből, egy random ország megtámad, és országok vannak csak. Akkor elég sok ember azt hiszi, hogy ez, ja, hát akkor pakoljunk és menjünk, de az nem úgy megy, hogy mindenki pakol, és akkor mindenki elhúz, ugye? Tehát, hogy valakiknek harcolni kéne, tudod? Hát, elméletileg igen, persze, most már nehéz, azért mondom, most már elég távol vagyunk mi európaiak, ez fontos leszögezni, mert ugye ez is egy méltatlan dolog, hogy beszélgetünk itt össze-vissza a nagy a mi békés helyzetünkben egy csomó mindenről, miközben ugye ott van ez a jemeni konfliktusok, stb. Egy csomó ideje tartó dolgok. Mindegy, azt akartam mondani, hogy nem tudjuk most már megvan, nem tudjuk, magunkat se ismerjük annyira, nem, hogy most nem. Akkor ki lenne az, aki menne előre és hogy lőne. Nehéz ez, mert ott vagyunk a Call of Duty-ba, és lazán kiugrasz, meghalsz, mentés, vissza, újra a checkpoint. Hát ez a véletben nem így van, és mi nem tudjuk ezt, hogy van. És nehezen tudjuk beletenni magunkat ebbe a helyzetbe, ami azért jó, hogy nehezen tudjuk beletenni. Miközben de minden ország, minden európai ország rendelkezik az állampolgárai fölött alapvetően ilyen szinten, hogy a háború esetén egyébként ugyanazt megcsinálhatják az állampolgárokkal, mint Ukrajna az ukrán férfiakkal, nem? Hogy nem mehetsz el, és megbüntetnek, és visszafordítanak a határról a férfiakat, nem? Hát van háborús helyzetre vonatkozó protokollja az alkotmánynak, ez biztos, ezt meg kell néznem betűről betűre, hogy mit mond egy ilyen szükségállapotban lévő sorkatonasági protokoll is biztos, hogy létezik minden demokráciában. Svájc például teljesen föl van fölfegyverve. Svájcban van egy protokoll, pont Svájc. Mindenkinek van fegyvere, de úgy képzeld el, hogy Svájcban egy random péknek otthon van egy M16-osa. Tényleg mindenkinek. Erről most hallok életemben először. Minden háztartás. Ez külön érdekes van. Amerikával párhuzamba rakva. Minden háztartás tele van fegyvere Svájcban, és van egy olyan, képzeld el, hogy megnyomsz egy piros gombot gyakorlatilag, mint miniszterelnök, és az ország az egy óra alatt föl van fegyverkezve, és készen állnak a háborúra. Ez nagyon megdöbbentő. De jó, ez is, de az is, hogy ugye mindig is abban az illúzióban ringattam magam, igen? Hogy Amerikában az a rengeteg gyilkosság lőfegyver, vagy nem lőfegyver, tehát hogy a rengeteg gyilkosság, ami Amerikában van, az
az azért van, mert hogy mindenkinek lehet szabadon fegyvert viselni. És ha kell, ha nem, azonnal elővesszük és keresztülőjük azt, akivel gondunk van mondjuk egy autópályán. Igen. Tehát éves szinten mitten 20 ezer gyilkosság történik, abból 18 ezer lőfegyverrel elkövetett, hát, és azt nem tudod a világ semmilyen országával párhuzamba rakni, mert sehol nincs ennyi fegyver. De, és ugye mindig magamban, mindig, amikor ezen gondolkoztam, mindig erre vezettem vissza, hogy nem kell az embernek fegyver. Ilyen. Persze. De hát, hogyha Svájcban ez tökéletesen működik, akkor ez tökéletesen cáfolja. Hát igen, de Svájc az egy jó, jóval fegyelmezettebb és egy kisebb nép. Kisebb nép, nem multikulti, nincsenek. Persze. Hát az Egyesült Államok 300 valahány millió nép, fő népessége, tehát egy kontrollálhatatlan, hogy ott te megengedett, szerintem is egy baromság. Amúgy ebben vitatkozok a... Vagy hát ebben vannak értelmes viták egyébként, meg ezt szerintem ebbe dűlőre lehet jutni. Látok rációt a fegyverviselésbe, de nem egy ilyen méretű népnél amúgy. Hogy hívják a Bill of Rights, vagy hogy hívják azt, amibe bele van iktatva a szabad fegyverviselés? Hogy hát az amerikai alkotmány. Every citizen has the right to bear arms. Így van, ez a kiegészítés. Ez aztán a második kiegészítése az amerikai alkotmány. A Second Amendment. Így van, ez a második kiegészítés. Igen, most egy ilyen több száz éves jogot nyilván nem fogják hagyni könnyen, hogy elvegyél. Hát igen. Pedig azt egyébként szerintem el kell. Nem kell. De akkor finomítok. Nem kell fél automat a fegyverhez hozzáférni. Hát az meg a másik. Egy fél automat a puskához hozzáférni egy civilnek. Nem kell. Miért? Amit aztán nem egy nagy trükk átalakítani automatává. Arról nem beszélve, különben Magyarországon például borzalmas, súlyos büntetés van. Például te véletlenül egy automata fegyvert úgy kapod meg, és az kiderül, hogy olyan szintű izék vannak belőle, botrányok, hogy nem igaz. Jó, de így is kell. Egyébként, ha ezt a fegyverviselést érdekel titeket, akkor biztos többen láttátok, de nézzétek meg a Miss Sloan című filmet. Kevésbé ismert, de egyébként nagyon jó film. Egy nagyon érdekes Jessica Chastain film a fegyverviselés kapcsán. Elgondolkodtató, ha már itt az erőszakról meg a fegyverviselésről beszélünk. Na, nagyon eltértünk most már a tárgytól. Jó, de azért itt azt hiszem megmaradtunk egy központi menetnél, ami nem más, mint az erőszak, háború, fegyver kérdése. Meg ez a film, bár ezt a videót tényleg azt hiszem át kell címkéznünk. Nyugaton a helyzet változatlan, eszmecsere a mindenkori Európában a helyzet háború. Jelenleg változatlan egyébként. Az meg a másik, hogy egy nagyon érdekes háború, hogy ennyi ideig húzódik ezt, és aztán a történészek dolga lesz majd vizsgálgatni hosszú-hosszú ideig, amikor ez lezárul, és talán ők tudják majd megmondani, hogy itt akkor mi is történt, pontosan nehéz helyzet ez. Beszélgessünk erről a komment szekcióba, én is megpróbálok jobban visszatérni, most az utóbbi időben nem nagyon tudtam irogatni, mert nagyon sok volt a teendőm, meg ilyen olyanokból hátráltatva voltam, de most itt majd nagyon nézem, meg akár egy élőben is jó lenne megint beszélgetni kicsit ezekről a kérdésekről. Amúgy is jövünk egy élővel nektek, és most a Gyuri halagudni fog rám mellett, hogy mikor kijön ez a videó, addigra lement egy élő, de nem csak baj. Csak fásultságot érez a Gyuri. De majd jön olyan háborús film, amiben ő sem fog fásultságot érezni, ez biztos. Illetve jön majd egy videó mindjárt rögtön, amiben biztos nem lesz a Gyuri fásult, bármi legyen is az. Sziasztok!